Rongó. Igen. Jól lerakoztam, megint drágám, itt. Van, aki még nem simogatta meg? Vagy csak ők voltak újak, ugye így? Elveszem majd még egy valaki még kézbe megpróbálja, szeretnéd? Hát, jó, így. Jó, akkor mondja, hogyha már Ez valami gyönyörűség. Mi van, Son? Ez meg visszaglászik, hogy mit csinál. Mindig oda kell menni, ahol nem lehet, ugye ez természetes. Son! Son! És amikor elvisznek önöktől egy állatot, akkor a szívük mennyire szakad meg? Erősen, mi? Nagyon. Hát ott van az első kölyökoroszlán, a Mungo, aki 3 éves, ő is úgy volt, hogy elmegy, de hát úgy a szívünk az nőtt, hogy nem ment el. Jött a lány, az Dinua, ő sem ment el. Aztán volt 2 oroszlán. És így gyarapodik az állat. Volt utána 2 az elment, hogy elég hamar, őket nem is szeretjük annyira meg. Igen. Tehát tavaly volt 3 kis oroszlán, Hát az hát kész. ők teljesen eszünk. Igen. Amikor ők elmentek, mi belepusztultunk. Úgyhogy azért, amikor ő megszületett, akkor mondta a Tibor a tulajdonos. Inkább építői kifut, mert ugye az De volt, sehova. hogy hova rakjuk, hát tényleg, hát hova Igen, nem. igen. Építői kifutott, de biztos, hogy nem várunk most már meg. Hát ajándék, eladás, 80 000 forintot tudod aztán értetek. Tehát ezt nem mondanám, hogy ez... Nem egy rentábilis össze. Most igen, pontosan most nem kell Európába sehol oroszlán. A tigris, amit meg most szeretnénk, az 1,5-2 millió forint. Aha! Medvével is, és mégis ez volt a nagy dolog. Most medvét szerettünk volna, hát fél éves kilót. Hozunk otthonra. Tele van Románia medvével, ugye az embereket eszik, Igen. és nem adnak medvét.